rajt után sima jobb, bal 1, sok szerencsét. 5, 4, 3, 2, 1, rajta sima jobb, és bal 2, tartsd bent, 80, tempós jobb visszafordító, és bal a bukkanon, 50, bal 4 rövid, rajta jobb 6 a bukkanon, 130, bal 4, kicsit nyújt szűkül, 140, sima bal, 50, bal 3, lassít, 40, bal a bukkanon, és későn jobb 1, kicsit nyújt, és bal 6 a bukkanon, 30, jobb 3 rövid, rajta bal 6, figyelj, 40, bal 3, tartsd bent, 100, bal 5, szűkül, 120, figyelj, bal 5 rövid, és hirtelen jobb derékszög, 30, jobb derékszög rövid, 60, sima bal, 30, jobb 3 rövid, és bal 4, nagyon hosszú, figyelj, szűkül derékszögbe, rajta sima jobb a bukkanon, rajta jobb 3 rövid, rajta bal 2, tempós, és jobb 1, hosszú szűkül, 80, jobb 3, kicsit nyújt, 90, bal 2, kicsit nyújt, szűkül 1-be, és jobb 5, rajta bal 2, nyújtott, tempós, 40, jobb 3, szűkül, rajta bal 3, kicsit nyújt, rajta jobb 2, 30, jobb visszafordító, rajta sima bal, 200, lassít, vízátfolyás, rajta jön a jobb derékszög, rövid, rajta bal 1, és jobb 5, szűkül, vízátfolyás, 40, sima jobb, rajta bal 3 rövid, 30, sima bal, 50, jobb 4, és bal 5, kicsit nyújt, figyelj, vízátfolyás, rajta bal 5, nyújtott, rajta jobb 3 rövid, 90, lassít, bal 6, rajta jobb 2, kicsit nyújt, és bal 4, 40, bal 3, szűkül, tartsd bent, rajta jobb 4, tempós 6, figyelj, rajta jobb a bukkanon, rajta hirtelen bal 2, tempós 4, 30, bal 5, kicsit nyújt, szűkül 4-be, kicsit nyújt, 80, lefelé, későn tempós jobb visszafordító, 70, bal 3 rövid, rajta jobb 4, tempós, és jobb a bukkanon, lassít, 50, sima bal, és hirtelen bal visszafordító, 40, jobb 2, szűkül 1-be, rajta bal 1 rövid, és jobb 2, kicsit nyújt, 40, bal 2, vízátfolyás, és bukkan, 80, korán bal 6, rajta jobb 6, hosszú szűkül, óvatos, rajta bukkan, 80, jobb a kis bukkanon, és bal 3 rövid, rajta jobb 4, tempós, 60, sima bal, lassít, 70, jobb 2, tartsd bent, és bal derékszög, kicsit nyújt, 30, jobb 1, kicsit nyújt szűkül, és bal 3, tempós és szűkül, bal 4, 60, bal 4, és későn jobb 3, kicsit nyújt, 40, vízátfolyás, és sima bal, nyújtott, 50, jobb 5 rövid, rajta sima bal, 40, bukkan, tartsd középen, rajta sima jobb, rajta bal a bukkanon, 60, lassít, jobb 6, bal 6, 40, jobb 2, hosszú szűkül, és tempós bal visszafordító, szűkül, rajta jobb 1, 60, bal 2, vízátfolyás, 60, bal 4 rövid, és jobb 6, 40, jobb 3, 70, lassít, jobb a bukkanon, és sima bal, sima jobb, és bal 3 rövid, és jobb 5, tartsd bent, 80, bal a bukkanon, óvatos, 100, sima jobb, nyújtott, rajta bukkan, lassít, 50, bal 4, rajta jobb 5 a bukkanon, és jobb 1,
és bal 3, rajta jobb 5, rajta bal 1, szűkül, és kicsi bukkan, rajta jobb 3, nyújtott, tempós, 100, jobb 6, 120, lassít, jobb 2 rövid, tartsd bent, és bal 1, nem levág, és bukkan, 180, bal 5, szűkül, rajta jobb 3, kicsit nyújt szűkül, 50, későn, bal 5 rövid, és jobb 6, rajta bal 6, át a célon, 100, jobb 4, és ennyi. Oké, az időnk 5 perc, 36,8.